A hőerőművekben a fosszilis tüzelőanyagok égetésével felszabaduló hőt használják áramtermelésre. A fosszilis tüzelőanyag lehet szén, kőolaj vagy földgáz. A gázzal történő áramtermelés során a gáztartályból vezetéken kerül a gáz a turbinába. Itt a gázhoz levegőt kevernek az égési folyamat elősegítésére. A gáz a turbinában gyullad meg, mely állandó nyomáson folyamatosan ég, a felhevült gázok forgatják a turbinát. A turbina tengelye összeköttetésben van a generátorral. A generátor által fejlesztett áramot elektromos vezetékrendszeren keresztül vezetik a transformátorba. Az olajjal történő áramtermelés során a turbinát forró gőz hajtja, a gőz fűtése pedig az olaj égetésével történik. Az olaj így a tartályból egy fűtőkazánba kerül, ahol az égése során felszabaduló energiát a csövekben áramló vízgőz veszi fel. A nagy nyomású és magas hőmérsékletű vízgőz csőrendszeren jut a gőzturbinába, ahol a lapátokat meghajtva forgatja a turbina tengelyét. A turbina tengelye összeköttetésben van a generátorral, amely áramot fejleszt. Az áramot ezután a transformátorba vezetik. Az olaj- és gáztüzelésű erőművek működése kevesebb szennyezőanyag kibocsátással jár, mint a széntüzelésű erőműveké. Ezért környezetvédelmi szempontból szükséges a széntüzelésű erőművek gáztüzelésűre cserélése. Az olaj- és gáztüzelés esetén nitrogénoxid és széndioxid, az olaj tüzelésénél továbbá kén-dioxid is kerül a levegőbe. Ezek az égéstermékek szennyezik a levegőt, továbbá felelősek az üvegházhatás kialakulásáért. Magyarországon az erőművek 1/3-ában termelnek olaj- és gázégetéssel áramot.